Party. Buli. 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 We're throwing a party. Partit rendezünk. Partit rendezünk. Partit rendezünk. The party will be tomorrow evening. Holnap este lesz a buli. Holnap este lesz a buli. Holnap este lesz a buli. I received an invitation to a party. Meghívtak egy buliba. Meghívtak egy buliba. Meghívtak egy buliba. What's the name of the venue where the party will be? Hol lesz a buli? Hol lesz a buli? Hol lesz a buli? Are you choosing the music? Te fogod kiválasztani a zenéket. Te fogod kiválasztani a zenéket. Te fogod kiválasztani a zenéket. We'll prepare delicious food and drinks. Elő fogunk készíteni finom ételeket és italokat. Elő fogunk készíteni finom ételeket és italokat. Elő fogunk készíteni finom ételeket és italokat. Many of our friends will be there. Egy csomó barátunk ott lesz. Egy csomó barátunk ott lesz. Egy csomó barátunk ott lesz. I hope we'll have good weather on the day of the party. Remélem, jó idő lesz a parti napján. Remélem, jó idő lesz a parti napján. Remélem, jó idő lesz a parti napján. Bring a gift with you. Hozz ajándékot. Hozz ajándékot. Hozz ajándékot. The party theme will be retro. A parti retro témájú lesz. A parti retro témájú lesz. A parti retro témájú lesz. There will be games. Lesznek játékok. Lesznek játékok. Lesznek játékok. Everyone should come in costume. Mindennek jelmezben kell jönnie. Mindennek jelmezben kell jönnie. Mindennek jelmezben kell jönnie. There will also be a raffle with lots of prizes. Lesz tombola is sok nyereménnyel. Lesz tombola is sok nyereménnyel. Lesz tombola is sok nyereménnyel. I'm ready for a little dancing. Kész vagyok egy kis táncra. Kész vagyok egy kis táncra. Kész vagyok egy kis táncra. We'll celebrate together. Együtt fogunk ünnepelni. Együtt fogunk ünnepelni. Együtt fogunk ünnepelni. There will be a midnight champagne toast. Még éjféli pezsgőzés is lesz. Még éjféli pezsgőzés is lesz. Még éjféli pezsgőzés is lesz. We're planning a memorable night. Emlékezetes éjszakát tervezünk. Emlékezetes éjszakát tervezünk. Emlékezetes éjszakát tervezünk. I'm really looking forward to the party. Nagyon várom már a bulit. Nagyon várom már a bulit. Nagyon várom már a bulit. Party. Buli. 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 We're throwing a party. Partit rendezünk. Partit rendezünk. Partit rendezünk. The party will be tomorrow evening. Holnap este lesz a buli. Holnap este lesz a buli. Holnap este lesz a buli. I received an invitation to a party. Meghívtak egy buliba. Meghívtak egy buliba. Meghívtak egy buliba. What's the name of the venue where the party will be? Hol lesz a buli? Hol lesz a buli? Hol lesz a buli? Are you choosing the music? Te fogod kiválasztani a zenéket. Te fogod kiválasztani a zenéket. Te fogod kiválasztani a zenéket. We'll prepare delicious food and drinks. Elő fogunk készíteni finom ételeket és italokat. Elő fogunk készíteni finom ételeket és italokat. Elő fogunk készíteni finom ételeket és italokat. Many of our friends will be there. Egy csomó barátunk ott lesz. Egy csomó barátunk ott lesz. Egy csomó barátunk ott lesz. I hope we'll have good weather on the day of the party. Remélem, jó idő lesz a parti napján. Remélem, jó idő lesz a parti napján. Remélem, jó idő lesz a parti napján. Bring a gift with you.
Hozz ajándékot. Hozz ajándékot. Hozz ajándékot. The party theme will be retro. A parti retro témájú lesz. A parti retro témájú lesz. A parti retro témájú lesz. There will be games. Lesznek játékok. Lesznek játékok. Lesznek játékok. Everyone should come in costume. Mindennek jelmezben kell jönnie. Mindennek jelmezben kell jönnie. Mindennek jelmezben kell jönnie. There will also be a raffle with lots of prizes. Lesz tombola is sok nyereménnyel. Lesz tombola is sok nyereménnyel. Lesz tombola is sok nyereménnyel. I'm ready for a little dancing. Kész vagyok egy kis táncra. Kész vagyok egy kis táncra. Kész vagyok egy kis táncra. We'll celebrate together. Együtt fogunk ünnepelni. Együtt fogunk ünnepelni. Együtt fogunk ünnepelni. There will be a midnight champagne toast. Még éjféli pezsgőzés is lesz. Még éjféli pezsgőzés is lesz. Még éjféli pezsgőzés is lesz. We're planning a memorable night. Emlékezetes éjszakát tervezünk. Emlékezetes éjszakát tervezünk. Emlékezetes éjszakát tervezünk. I'm really looking forward to the party. Nagyon várom már a bulit. Nagyon várom már a bulit. Nagyon várom már a bulit.